hard situation. Volt már, hogy egy nagyon nehéz helyzetben voltál, és döntést kellett hozni? You know, really kind of challenging situation. Mondjuk egy nagyon-nagyon nehéz helyzetben. And you're pushed to make a choice. És igazából rá vagy kényszerülve, hogy döntést hozzál. But it's like, and you understand that you're so small, you're so little. És annyira érted ezt a tényt, hogy kicsiny vagy, parányi. And I think like it's not always easy to choose a wise path. És azt gondolom, hogy nem mindig könnyű a bölcs utat választani. It's not impossible. Nem lehetetlen. But it's not always easy. De nem mindig könnyű. Especially különösen, when the foolish path amikor a bolond, az ostoba út, az ostobaság útja don't look like foolish. nem tűnik ostobának. Especially when the foolish path seems like it's logical, it's reasonable. Különösen, amikor az ostobaság útja az logikusnak és észszerűnek tűnik. The only right choice. És igazából úgymond az egyedüli, normális, lehetséges döntés. We all face the situation, or we all heard this, or maybe even we said this, like, I didn't have a choice. Biztos vagyok benne, hogy hallottuk már, és talán mi magunk is mondtunk ilyet, hogy hát nem volt választásom. And we use it just to maybe to escape. És igazából azért használjuk ezt a kifejezést, mert próbálunk kimenekülni valahonnan. Or kind of make it more easier. Vagy próbáljuk magunknak a könnyebb utat választani. Vagy megkönnyíteni a helyzetet. And I felt like if we would be left on our own to find a wise path. És arra gondoltam, hogy ha magunkra lennénk hagyva, hogyha egyedül kellene megtalálni a bölcsesség útját, to find this path ourselves. Hogyha mi magunk, nekünk kéne megtalálni ezt az ösvényt. I think that would be like shooting in the dark or something like this. Ez olyas valami lenne, mint amikor az ember tök sötétbe lövöldözik jobbra-balra. Próbál célba lőni sötétbe. But you don't know where it is. Fogalmat sincs, hol a céltábla. It's like without help. Segítség nélkül. Without direction. És iránymutatás nélkül. You know, that would be kind of just a waste of time. Igazából időfecsérelés lenne az egész. And I want us today just to focus on how God showing us the way how to find wisdom. És szeretném, hogyha arra összpontosítanánk ma este, hogy Isten hogyan vezet minket arra, hogy megtaláljuk ezt a megfelelő ösvényt. You know, I think we have to understand how God guides us. Mert meg kell értenünk, hogy Isten hogyan is vezet bennünket. How He leads us that we would find this. Hogyan vezet rá arra, hogy meg tudjuk találni a helyes ösvényt. A bölcsesség ösvényét. Like what does it mean application, how to apply? És igazából mi az alkalmazása, hogyan lehet ezt alkalmazni? Because I think theoretically we can make application. Azért, mert szerintem elméletben jók vagyunk a gyakorlatot kigondolni, Say, okay, vagy kimondani azt mondják, ez az üzenet, and I will just, give you application of this. És akkor megmondjuk az alkalmazását is mellé. Sounds great. Nagyszerűen hangzik, like awesome, polished, like olyan shiny. szép, csillogós, meg like kivaxolt. Just here, it's on the plate. Itt van, Eat tessék it. a tányáron, csak meg kell enni. Eat it, it's there. Csak meg kell enni. But when it comes to eating, De amikor az ember eljut a megevésig, I'm allergic. Hát allergiás vagyok rá. It's like, I cannot eat this. Ezt nem tudom megenni. So it's like so to find a way, a path of wisdom. Tehát megtalálni a bölcsességnek az útját. And also to find how to apply what we received, what we learned. És aztán megtanulni, alkalmazni azt, amit kaptunk, amit tanultunk a mindennapi életünk során. So verses 10 and verses 11 in this chapter. Ebben a fejezetben a 10. és a 11. vers. It's like I really think it's key verse. Azt hiszem, ezek a kulcsversek itt. For wisdom will come into your heart, and knowledge will be pleasant to your soul.
Mert bölcsesség hatol a szívedbe, és az ismeret gyönyörűséges lesz a lelkednek. Discretion will watch over you, understanding will guard you. Megfontoltság őrködik fölötted, értelem őriz téged. Wisdom will come. Tehát jön a bölcsesség. Knowledge will be, okay, wisdom is like kind of, it's like a main thing here. Tehát itt a bölcsesség a fő dolog. Yeah, it has a list of things. Van egy listája itt a dolgoknak. Knowledge, Felsorolás, ismeret, discretion, understanding. Megfontoltság, értelem. But this all, wisdom is like a diamond. És a bölcsesség olyan, mint egy gyémánt. And those things are just the sides. És igazából ezek csak a gyémántnak az oldalai. But the wisdom is the main thing. De a bölcsesség a fő dolog itt. Okay. Discretion will watch over you. Megfontoltság őrködik fölötted. It's like a discretion or circumspection. Vagy körültekintés. You know, I thought about this. És gondolkodtam ezen. Because in Ephesians 5:15. Mert Efézus 5:15-ben It's actually he uses this word. Ugyanezt a szót használja. You know, and I thought like it means to be exact. Az azt jelenti, hogy pontosnak lenni. To be accurate. Pontosnak lenni. To be precíznek lenni. Careful. Óvatosnak lenni. What you say and what you do. Mit mondasz, mit teszel? Azzal kapcsolatban. It's like we just spoke about how Asian people are so sensitive. Beszélgettünk erről a Pastor Druga, hogy az ázsiai emberek mennyire érzékenyek. Oversensitive. Talán túlságosan is. And you really have to be aware of what you're saying, what you're doing. És tényleg így nagyon tisztába kell lenned azzal, hogy mi az, amit teszel, és mi az, amit mondasz. So if you minister to them, you have to do it circumspectly. Úgyhogy ha szolgálsz feléjük, akkor körültekintően kell tenned ezt. You know, you have to be really careful. Nagyon óvatosnak kell lenned. To take your time and think. Tehát időt kell rászánni, átgondolni. To pray. Imádkozni. Not to haste. És nem elsietni a dolgokat. Not to cause a damage. Azért, hogy ne okozz kárt. To yourself or to magadnak, others. vagy másoknak. So, in this verse it said, discretion will watch over you. Tehát itt azt mondja, hogy a megfontoltság őrizkedik feletted. I mentioned Ephesians 5:15. És említettem Efézus 5:15-öt. And it said, see azt mondja, that you walk circumspectly, not as fools. Jól gondoljátok meg azért, hogyan járjatok, nem mint esztelenek, hanem mint bölcsek. But as wise. See then you walk circumspectly. Azt mondja, gondoljátok meg azért, hogy hogyan járjatok. Körültekintően járjatok. When you do this, you walk carefully. Azt mondja, hogy amikor ezt teszed, akkor óvatosan járj. Lest you fall into sin. Hogy nehogy bűnbe essél. You know, and the word, I looked up this word. Megnéztem ezt a szót, az angol azt mondja, hogy körültekintően járjatok. And it means diligently. Ez azt jelenti, hogy szorgalmasan. The idea here is és az elképzelés mögötte az az, to guard against the temptations. Hogy védjük magunkat a kísértésekkel szemben, vagy ellen. And to live as God actually designed us to live. És úgy élünk, ahogy Isten azt eltervezte. Not as fool, but nem as mint wise. ostobák, hanem mint bölcsek. You know, it means like not as the people of this world. Ami azt jelenti, hogy nem a világ rendszer szerint, ahogy az emberek. How people live. Az emberek hogy élnek a világban. In the foolish pleasures. Ilyen ostoba élvezetekben. They have a lot of desires. Van egy csomó vágyuk. They have no idea why they really need it, but they just desire. És igazából nem is tudják pontosan, hogy miért vágynak erre, csak vágynak dolgokra. So, not as fools. Tehát azt mondja, nem mint bolondok. Not as them. Nem mint ők. But as wise. Esztelenek, hanem mint bölcsek. Those who understand the heavenly wisdom. Mint olyan emberek, akik értik a mennyei bölcsességet. And as those who've been made truly wise.
mint olyanok, akik igazi bölcsességet kaptak. I don't know, do you think God made you wise? Mit gondolsz, téged Isten bölcsé tett? What do you think? Do you have wisdom of God? Well, I mean, like, Van-e neked Isten bölcsessége? I mean, really. De igazából kérdezem. It's like you don't have to answer, but just Nyilván nem kell válaszolnod, de gondold át, are you wise? hogy te egy bölcs ember vagy-e. I think it's a right question to ask yourself. Azt hiszem, hogy ez egy jófajta kérdés, amit az ember időnként nem baj, ha feltesz magának. Trying to find the wisdom without reading the Bible. Bölcsességet próbálni találni, anélkül, hogy az ember a Bibliáját olvasná. It's like trying to find a phone number of your friend in reading the Lord of the Rings book. Ez olyan, mint amikor a barátod telefonszámát próbálod megkeresni a Gyűrűk Ura című könyvben. You know, it's like, I mean, like, what are we talking about? Úgy értem, miről beszélünk. You know, how you can find wisdom without drinking from the source of it. Hogyan tudnál bölcsességet találni, anélkül, hogy a forrásból merítenél? Forrásból innál. Author of Psalm 119. 119. Zsoltárnak a szerzője. He understood the importance of applying of the Word of God. Értette Isten igének az alkalmazásának a fontosságát. Really not just to know it, Nem csak, hogy tudja az ember, ismeri, but really working, sweat to work to try to have it in your daily life. hanem tényleg így azon dolgozni, azon izzadni akár, hogy az embernek a mindennapi életébe ez alkalmazható tudjon lenni. Because some people are interested in head knowledge. Mert vannak, akiket csak a fejtudás érdekel. We met this kind of people too. Találkoztunk ilyennel is. Who can quote Bible, Hogy tudja idézni a Bibliát, having square heads, nagy kocka feje van, you know, having a lot of knowledge, csomó ismerete, you know, but like reading Psalm 119. de hogyha elolvasod a 119. Zsoltárt, akkor megérted, The author, he was not interested in finding knowledge. hogy a szerzőt nem az érdekelte, hogy ő ismeretet találjon, tudást. It wasn't so important just to Annyira fill nem his volt head. neki fontos az, hogy a feje legyen tele, But he was looking for advice. hanem tanácsot kért. I mean, Tanácsra volt we know szüksége, azt keresett. This psalm speaks about the word of God. Igen, So tudjuk, this a 119. head is huge. Zsoltár a Isten igéjéről szól. It's packed. Telve van, hatalmas, beszél Isten igéjéről csak What does is. it mean? De mit jelent ez? Why he was actually doing this? Why he's Miért speaking csinálta? so much Miért about the word beszélt of God? ennyit Isten igéjéről? You know, he's looking for advice. Mert keres, tanácsot You keres. know, he wants to know where to Tudni make akarja, his next step. hogy mi legyen neki a következő lépése. And it's like, because it's hard to make a wise choice. Azért, mert nehéz bölcs döntést It's hozni. not easy to Nem make, könnyű. especially if you're in a situation when you feel pressure. Különösen, amikor az ember egy olyan helyzetben van, ahol minden oldalról nyomás van rajta. We know this verse very well, verse 9. Ismerjük jól ugye a 9. verset. How can a young man keep his way pure? Hogyan tisztíthatja meg az ifjú az ő útját? Hogyan őrizheti meg tisztán? I mean, what a question. Mekkora egy kérdés. It's like, okay, how? Oké, hogyan? It's like, what should I do? Mit csináljak? Sounds great because Úgy értem, jól hangzik. I want to, you know, keep my life pure. Mert szeretném, hogyha az életem tiszta lenne. You know, Szeretném I tisztán want my tartani. ways to be Szeretném, pure and holy. hogy az utaim azok tiszták legyenek és szentek. How can a young man? Hogyan őrizheti meg tisztán az útját az ifjú? And then it says by guarding it according to your word. És aztán azt mondja, a te beszéded megtartása által. You can come up with brilliant ideas. Lehet brilliáns ötletekkel How to keep előállni, your life, hogy your hogyan way lehet clean. az életedet tisztán tartani. And as a human, we are really creative. És hát az emberek, mi emberek nagyon kreatívak vagyunk. You know, how to come up with ideas. Abban is, hogy ilyen mindenféle ötletekkel álljunk elő.
but it's like shooting that would be shooting in a dark room. De ez olyan, mint a sötét szobába lövöldözni jobbra-balra célba. By guarding to your, by guarding it according to your word. A te beszéded megtartása által. You know, and few verses later in the same psalm, és ugyanebben a Zsoltárban egy pár verssel később, you know, he gives a practical suggestion. A gyakorlati ötleteket, how to guard my heart. Hogy hogyan lehet az ember szívét megőrizni. How Vicky can guard her heart. Hogy Vicky hogyan tudja a szívét megőrizni. In verse 11 says, I 11. vers azt have mondja, stored up your word in my heart. Szívembe rejtettem beszédedet. And this will prevent me from sinning against you. Hogy ne vétkezzem ellened. Emiatt nem fogok vétkezni ellened. In other words, if your heart is empty, magyarul, hogyha a szíved üres, if there is no stored up word of God, hogyha nincs elrejtve oda Isten beszéde, nincs elraktározva, then it's so easy to sin against God. Akkor nagyon könnyű Isten ellen vétkezni. Okay, I asked you if you're wise. Oké, kérdeztem tőled, hogy te bölcs vagy-e. Let me ask you. Akkor hadd tegyem fel a Do you másik have the word of kérdésemet. God stored in your heart? A Isten ígéje el van-e raktározva a szívedbe, fel van-e halmozva? Don't answer me. Ne nekem válaszolj, Answer kérlek, yourself. hanem magadnak adj I'm választ. not your judge. Mert nem én vagyok a te bírád. I just want to kind of motivate you. Csak szeretnélek motiválni benneteket. Just be honest. Csak légy őszinte. You know, with yourself. Saját Do you magaddal. have something else stored in your heart? Vagy valami más van föl elraktározva a szívedbe. So how you can keep your way pure? Tehát hogyan tarthatod meg tisztán a te utaidat? No, it's not just memorizing Bible. És ez nem csak arról szól, hogy megtanulod kívülről a Biblia verseket. Just knowing verses by heart. Tudod kívülről a verseket. It's not about memorizing Bible. Ez nem erről szól, hogy tanulom a Bibliát. It's not like to be able to answer questions if somebody is like asking. Ez nem erről szól, hogy képes vagy megválaszolni a kérdéseket, ha valaki kérdezne valamit tőled. But it's like daily life. Hanem a mindennapi életről I mean, szól. Judith, in your situation. Úgy értem, Judit, a te adott helyzetedben. It's like that God would guide you. Hogy Isten tudjon vezetni téged. Right? Nem? It's like you don't need like a head knowledge. Nem fejtudásra van szüksége az embernek. You need to be guarded from sin. Hanem tényleg kell, hogy megőrizzük magunkat a bűntől. And to walk the path that God actually gave us. És tudjunk járni azon az úton, amit Isten adott nekünk. I don't know if you know this, but God gave you a path. Nem tudom, hogy tudtad, de Isten adott neked egy utat. You didn't ask for this. Nem te kérted. You had no idea that it's possible to live your life this way that you live now. Elképzelésed nem volt, hogy lehet az életet úgy élni, ahogy most éled. But when you first met and you talked, De amikor először találkoztatok és beszéltetek, and God gave you path, akkor Isten adott neked egy utat. and to keep walking on this path. És folytatni, tovább járni ezen az úton, ezen az ösvényen. It's actually that's amazing. Ez elképesztő, It's szerintem. like life is so different. Nagyon másfajta élet. Worldly wisdom. We talked it last like 4 weeks ago. 4 héttel ezelőtt ugye beszéltünk a világi bölcsességről. Worldly wisdom is wisdom that comes from the world, obviously. Nyilvánvalóan azt mondtuk, hogy ez a fajta bölcsesség a világból And van. remember what we said? Like És emlékeztek, mit mondtunk it's még? based on the rebellion against God. Hogy ez az Isten ellen való lázadás az alapja. And it's absolutely selfish. És teljes mértékben önző. This is the world's wisdom. Ez a világnak a bölcsessége. Based on rebellion against God and Tehát selfish. az Isten ellen való lázadás az alapja, és teljes mértékben önző. And worldly wisdom És a világi bölcsesség encourages me to make my decisions arra bátorít engem, hogy úgy hozzak döntést, based on what I think is good for me.
hogy az legyen az alapja, hogy mit gondolok, hogy nekem mi jó. Tehát a saját érdekem legyen az alapja. So funny, I'm talking to one guy from Thailand. Érdekes, beszélgettek egy fickóval Tájföldön. And he used to say this. Mindig ezt mondta nekem. I have to love myself more than others. Jobban kell szeretnem magam, mint másokat. And he repeats it again and again. Mondja újra és újra, ismételgeti. I was asking, like, what do you mean actually when you say És this? kérdeztem tőle, hogy te mire gondolsz, amikor ezt mondod? Because like, okay, Mert like I try to figure out if he's like so selfish or something. próbáltam így megérteni, hogy akkor ez most önzőség, vagy mi? It made him to be selfish. Actually, he became selfish. Igazából önző lett az ember. Because this way he tries to guard his heart. Mert így próbálja védeni saját magát. He was wounded so much. Olyan sokszor megsebezték. And now he says, és most meg azt mondja, okay, I have to love myself more than others. nem, magamat jobban kell szeretnem, mint másokat most már. So interesting. Annyira érdekes. I thought like he's just selfish, you know, whatever. Arra gondoltam, hogy ő egy önző ember. He was trying to protect himself. De igazából próbálja védeni ezáltal a saját magát. He doesn't know how to do it better way. És ez a legjobb, amivel előállt. Nem tudja, hogy kell jobban csinálni. Ennél jobbat nem talált. But this is so interesting. De nagyon érdekes. You know, what is good for me? Mi az, ami nekem jó? And when people think like this, És amikor az emberek így gondolkodnak, you know, where the wisdom? akkor ez világi bölcsesség. You know, this is the only way they know. Mert ez az egyedüli, amit ismernek. But Ismerik a másik lehetséges utat. now let me ask a question again. És akkor hadd tegyek fel még egy újabb kérdést. Do you know? Te tudod-e? Te ismered-e? Do you know this? Tudod-e ezt a másik utat? Ismered-e? I hope you do. Remélem, hogy igen. And a godly wisdom És aztán az Isten szerint való bölcsesség comes from God and directs my choices towards God. nyilván Istentől van, és az ő Istentől származik, és az én döntéseimet saját maga felé irányítja. Think about godly wisdom. Gondolj bele az Isten szerint való bölcsesség. Is God honoring. Az always tiszteli, God honoring. mindig is tiszteli Istent. Comes from only from one source. There's no other source. Csak for egyetlen godly egy wisdom. forrása van az Isten szerint való And it's the bölcsességnek. Bible. És ez a Biblia. No other sources. Nincs más forrása. You can read thick books. Lehet whatever. vastag könyveket Philosophy, olvasni, whatever. filozófusokat, akármi. There's just no other way. Egyszerűen más módja nincs az Isten szerint való bölcsességhez való jutásnak. Okay, I think let me. I think I will stop here now. Azt hiszem, hogy itt fogom befejezni. And I can share it later a little bit more if I will feel like this. Kicsit később mondok még valamit, ha úgy gondolom. But we read this chapter. Elolvastuk ugye a fejezetet. Okay, so let me give you questions. Akkor hadd mondjak egy pár kérdést, And I want us to talk. és szeretném, hogyha beszélgetnénk. I talked enough. Én most már eleget beszéltem. Some of you I just, you know, rocking to sleep. Vannak, akik már el is aludtak itt út közben. That's okay. Ez is rendben van. But now let's wake up. De akkor most ébredjünk föl. Okay. And let me. Okay. Maybe we should have again like a small groups. Akkor lehet, hogy megint csinálhatnánk úgy, hogy kis csoportokba. Okay. Szerintem átmegyek az előbb, aztán beszélünk.